Sziasztok! Mártó vagyok. És most egy Skype PvP bújócska lesz, ami a lényege nem más, mint hogy itt egyedül vagyok, vagyis remélem, nem. Vannak látogatóim, és akkor azok, ha észrevesznek, akkor lőnek engem. De én viszont, ha le akarom ülni őt a fáról, csak egy percen van lehívni még egyszer. Egy perc múlva bírom lehívni még egyszer a kezdőket. És itt egy csávó. Ennyi van még. Jó, elmentem. Akkor egyedül vagyok. Most meglástam. Hol kell felmenni? Itt vannak a kétre. A vaslábszárvédő van, az itt van. A vaslábszár. Majd a gyémántot is megmutatom egy videóba, de az más téma. Más téma. Hova lettek? Nem állj, nem lesz jó a videó. De mégis vannak itt látogatói. Dragon Killer. Azt nem tudom. Nincs röviden. Nem tudom. Nincs itt senki. Azt meg kéne lőni. XP-nél. És ott az XP, igen. Hoppszá! Ha-ha-ha! Azt kicsit megszívta. Ó, vissza kell mennem. Vissza kell mennem. Hús! Nudli is megy. Hús! Ne! Ó, oda a cuccom. Visszaszerzem. De azt láttátok, hogy bebuggolt a földbe? Amúgy meg simán megbírtam volna. Nem mindegy. Mi volt a neve? Az egeremnek vagyok. Jó. A nagy visszaszerzés. Persze már! Jó. Játszhatunk így is. Ezt ide rakom. Jó van. Ne bánts! Nem csináltam rosszat! Nem csináltam rosszat! Ó, hát akkor megvan a gyerek. Így királlyal megszülik. Ó, bocsánat, ha hallottátok ezt a nagy zaj, de nyitva van az ablak, azt kukás ment el a ajtó előtt. Ha! Nem csináltam rosszat, mondtam már. Híres lesz legalább. 105-öt kaptam. Mennyit tudom? 235. Nem sok. Volt már 600. Jó. Megpróbáljuk betámadni őket. Karddal. Hát.
hogy Shadownak sikerült. Lehet nincsen hangban az én a itt a nyíl. Elképkeztem. Kiről öldözik? Gyere csak le. Gyere nyugodtan. Nem harapok. Vagy te. De komolyan. Ott van! X-de. One, igen, one. Ez... Van akkor én van. Az a padgyerekbe foglaltam. De viszont ott van egy endőrláda. Endőrláda, úristen. Ki az Alika? Alika 22, ha. Inkább leúrjuk a gyerek. Szövizik, akkor megmutatom a cuccaimat, milyen erős vagyok. Ó, mennyien vannak ott. Bence Kákáó is. Ugye ez csak a sima Bence? Aha, az csak a Bence. Csunál. Jó, abba hagytam. Ne bánts! Szövi van. Ja. Én meg csodálkoztam, hogy ő ölt meg. De már emlékszem a padgyerekre. T-per-M. Pad. Szövi. Padter. Jó, megmutatom a cuccomra. Full védelmes cuccom van, védelem 2, de még van itt egy tűzállóságos. Védelem 3, de itt van egy jobb. Védelem 4. Törhetetlenség 3, tüskék 2. Védelem 3, törhetetlenség 3. Ilyen kardon van, sújtás 4, hátra 2, szikra 2. Márdó éjjel végtelen, egy láng, egy erő 4. Védelem 3, védelem 3 a égzés. Ezen meg még körülesés. Szövi. Úgy látszik, nem szövizik, jó van. Ki van még ott? Bence... T-per-M-ben... Szövi. Mindenkivel szövizek. Először még ilyen szarcuc, aztán a kicsit jobb, aztán meg a jobb. A legjobb. Aztán még jobb. Shadow! Szövi! Kettős pondi. Ez tényleg a Shadow? Na, úgy látom ez a rész ennyi lett volna. Nem akartam hosszú, nem lopom az időtöket, de ha nyugodtan szóljatok, ha lopjam az időtöket. Mert túl lettem volna. Sziasztok! Sziasztok még egyszer, tudjátok, kicsit posatós a bandit szamasztászi. Szőt a skinem. Na sziasztok!